Jeanette Ottesen elvileg simán nyerheti ezt a futamot, és kérdés nála, hogy mennyit ad ki magából, hiszen a döntőben nagyon nagy csatát vívhat majd a dán a svédekkel, mert hogy a következő futamban úszik majd a világbajnoknő Sjöström, illetve Therese Alshammar, aki itt már megnyerte az 50 pillangót. Ottesen nagy tempóban kezd, és elsőként is érkezik a falhoz. 3 tizeddel a világcsúcs részidőn belül. A világ és az Európa csúcsot Sarah Sjöström tartja, a tavalyi római világbajnokságon úszta. De mondjuk Sjöströmről tudni kell, hogy viszonylag lassú kezdő neki, a második 50 méter az igazi erőssége. Úgyhogy hát kétlem, hogy most világcsúcs lenne ebből, de minden esetre egy nagyon meggyőző úszás Jeanette Ottesentől, aki jócskán 58 másodpercen belül úszik, hát ha nem is jócskán, de 600-addal, igen, és Oliveira bejön a második helyre, nagy hajrával, de már 8-10 másodperces hátrányban Ottesennel szemben. Monzsel Iszakovics a további során. Ennél egy picit úszott jobbat, ennél az 51-94-nél Therese Alshammar már az előfutamban. Úgyhogy ha a svéd most is azt ússza, akkor alig, hanem ő jut majd elsőként tovább a szám döntőjébe. De Ottesen tökéletes versenyzéssel.